Ecc-pecc kimehetsz, holnap után bejöhet. Ecc-pecc ki lehetsz, kurva korán felnőhetsz. Nézd hátra, ki legyél, te nem jut idő az egészre, kus! Kiszámoltad. Kiszámoltad, hanyadik vagy a tornasorban. A rezsi ráadásul részét. Az újatlan a szorzótáblát. Az ösztöndi átlagod. Hogy mennyit kell aludni karácsonyig. Hogy mennyit tudsz aludni az ébresztőig. Mindenki volt számolva, mindenki van számolva. Előre kiszámoltad az életet, perce pontos, napra készen. Most meg minden új nap sötét titok, remegve várod falfehéren. Már csak magadra számíthatsz, nincsenek tanárnénik, meg óvóbácsi. Megtanulhattad volna, hogy aki sokat markol, az kevesebbet fogócskázik. Hamar véget érő korszak, ez könnyen megszakított álmodás. De nem számít, hisz a felnövés is csak egy álom. Folyton próbálok megfelelni magamnak, mégsem magam elé tartok tükröt. Mert az önértékelésem sosem belülről fakadt, hanem a külsőségektől függött. Bibibi, én már csókolóztam az iskola udvaron, bibibi. Bibibi, én meg már egy éves stabil kapcsolatban élek, ahol úgy érzem, hogy végre pontot tehetek az évtizedes felszínes játszatozásomra, amely csak a konkurenciáját tudta pótolni az életemben, de valójában nem jelentett semmit sem, akkor sem most, bibibi. Nekem meg több barátom van, bibibi. Bibibi, én pedig nem érzem teljesen elidegedve magam körülöttük, csak arra vár, hogy egyedül lehessek, mert valójában minden társadalmi kapcsolat feszültét tesz, és a felszínes ismertségek csak még frusztráltabbá tesznek, bibibi. Bibibi, hogy nem sikerül. Bibibi, hogy megint nem. Bibibi, hogy az álmaim egy lépéssel járnak előttem. Bibibi, hogy bármennyire nyújtózkodunk, addig úgysem érünk el. Mert nem egymással versengünk, hanem a gyerekkori énünkkel. Bibibi, hogy hiába nősz fel, akkor sem tanulsz ezekből. Bibibi, hogy most nem kéne lemaradni a jelenről. Mintha konstant csak flörtölnék a gyerekkori álmaimmal. De nem jönnék be nekik, csak szánnának. De egy nap tényleg felnövök a feladathoz. Megidézem az ősök bölcsességét. Magamba szívom a gyakori kérdések minden intelmét, és megtanulom befizetni a saját telefonszámlámat. Hiszen én már elkezdtem a felnőtt életet. Egyedül csinálom az adóbevallásom. Mármint megcsinálják nekem. Mármint online, miután kértem segítséget. Miután szóltak, hogy lejárt a határidő. Valójában csak oda kattintok, ahova mutat a nyíl. De nagy műgonddal nem veszem le a kurzort a gombról. Kis százalékban én rendelkezem az 1%-omról. Még a gesztusaim is idősödnek. Én úgy mosolyogok, ahogy anyám. Nekem olyan, mintha az apám írne az összes szavam. A saját szüleim képmásává válok, és nem tudom, hogy ettől most akkor hogy is érzem magam. Hát az én szüleim elváltak. Az én szüleim nem. De a családi egység nekem sokszor volt hiteltelen. Mindig arra vágytam, hogy az én házasságom nehogy ilyen legyen. Ha révbe értünk, és végre elcsendesül a világ, azonnal új babérokra törünk, amint egyet ásítunk. Ezért van lassan egy évtizede folyton kapuzárási pánikunk. Eltűnik az arcunkról az elégedett mosoly, mint fáról a lomb telente. Annyira sokat vártunk a jövőtől, hogy beleragadtunk a jelenbe. Nem így képzeltem. Nem ezt láttam. Többre vagyunk hivatottak. Amíg mi ezen vergődtünk, a legjobb éveink pont egymással cigakodtak. Elfelejtettünk ébredezni egyre másra föl a múltból. Aki bújt, aki nem, lemaradtunk. Egyszer-percre önmagunktól. A múltunk homályos. A jövőnk képlékeny. A jelenünk meg közömbös. Mintha ott se lenne, mégis érzett generációs köldökszösz. Én eskü lennék deblátó, csak bántja a szerem a napfénye. Így ott toporgok az elágazások előtt, ha a főútvonalnak vége. És hát csak ezzel telt az elmúlt 20 éve. Akármennyire kéne küzdeni magam ellen, a végén úgyis túlélem. Mert hát legvégül mégiscsak magam kell meggyőzni örök kihívásként. Hogy minden pont így tökéletes, hisz nem lehetett volna másképp. És ez nem csak egy ilyen üres, hangsúlyleülős, megható sor. Szóval van, hogyha nem figyelsz az álmaidra. Egy. Pet. Még véletlenül megvalósul. Oh.